verseket, amiket tanultunk és amiket megismertünk a projektben, jó? Elkezdem mondani a vers elejét, vagy a közepét, vagy a legvégét, tehát egy részletet fogsz hallani, és ha tudod folytatni, ha úgy érzed, hogy tudod folytatni, akkor jelentkezni kell, így van. Harap utca 3 alatt. Mennyire a kutyatár? Bóbita, álmos. Elben ősi elén, kétségölöd az álmára, és írták szívében. Nagyon jó. Megy a kocsi, fut a kocsi. Patkó, dobogás, jön a vonat, fut a vonat, Köszönöm. Csi, cse, mindenki. Olvad a lép, csap, csepereg a víz. Jó, paripám, csoda szép. Fejkó, ideig oda lép, helyfó. Amikor paripám balla, oda lép valahány csillag. Köszönöm. A projekt témája Vörös Sándornak a Bóbita című verses kötetében lévő versek voltak, és a lényeg az volt, hogy hogyan lesz a szóból kép, vagyis hogy hogyan tudnak bizonyos szavak és szavak sorrendjei képeket felidézni bennünket, vagy hogy szólít meg minket a vers. Arra próbáltunk rádöbbenni, hogy milyen sok az a vers, és milyen sok az az ismeret, amit megismertek, meg is döbbentek, mert ők úgy tippelték, hogy 1-10 vers, amit úgy megismertek, és kiderült, hogy jóval többet. Én még dolgozó zengő, Csingling, sámcsengő, csingling, terülőbén harkar. Oké. Szép a fenyő, Tényleg nyáron, sose lehet vízerben arról. Jó, köszönöm. Mi a rím, mi a ritmus, hogyan járul hozzá a vershez egy jó illusztráció, mennyit dob rajta, hogyan dolgozzuk fel a verseket, hányféle feldolgozás van, a zene mit tehet hozzá egy vershez. Mind a 3 csapat fog kapni egy borítékot. A borítékban lesz egy feladat. Az, hogy mi a feladat, azt nem mondom el. Nagyon fontos. Nem csak az a lényeg, hogy a feladatot jól megold, hanem az is, hogy lehetőség szerint együtt oldjátok meg, tehát mindenki használja a társait, jó? Tehát közös feladat. A feladatnak 2 része van. Mind a 2 részére koncentrálni kell. Amíg ti megcsináljátok ezt a feladatot, addig be fogom izíteni a projektort, mert hogy értékelni fogjuk a munkátokat, jó? Méghozzá nagyon egyszerűen 1-től 3-ig. Tehát ez nem osztályzat, hanem csak pontszám, jó? Lehet pontot kapni arra, hogy együtt dolgoztok. Ha igen, akkor 3 pontot, hogyha nem, akkor 1-et. Ha csak egy kicsit, akkor 2. Lehet pontot kapni arra, hogy megoldjátok-e. És lehet kapni arra, hogy a második feladatot, amit nem mondok el, mert rá van írva, azt megoldják. Érthető? Ez egy értékelő óra volt, a projekt végén járunk, és megpróbáltuk összeszedni azokat, amiket idáig tanultunk, fölidézni azokat a verseket, amiket megismertünk, fölidézni azokat a technikákat, amivel megismerkedtünk, illetve értékelni a közös munkánkat. És olyan Akkor lehet majd megfordítani, amikor mondom, jó? Van rá, pontosan nézzetek az órára, 4-kor fejezzük be, jó? Van rá 4,5 percet. Jó? Most mehet. Mi az olvasom? A betű. Volt nagyon sok olyan reflexió, tehát a meglehetősen sok állomáson a produktumokra rákérdeztünk, és 2-szer is volt olyan, amikor kifejezetten arra kérdeztünk rá, hogy az együttműködés hogy működik, hogy hogyan tudunk tervezni, tehát azokat a készségeket, ami nem közvetlen a verstanuláshoz kapcsolódik, hanem úgynevezett 21. századi képesség, tehát hogy mennyire terveztünk, hogy működtünk együtt, hogyan tudunk bizonyos tudásokat építeni, hogy nem csak az irodalom keretén belül, hanem ez hogy kapcsolódik, tehát ezek voltak a fontosabb fókuszpontok. Hallgassátok meg őket még egyszer? Összerakták, közösen rakták össze, és elmondták a verset. Na még egyszer, lányok, jó? Sándor, olvadás, csípcsáp, csáp, meg 10, olvad a jég, csepereg a víz. Szuper. 3 feladatok volt, az egyik az, hogy együtt kellett lehetőség szerint dolgozni, a másik ki kellett rakni ezeket a nem könnyű négyzeteket. Azért elmondanám, hogy ha megfordítjuk és üresen kéne kirakni, az az igazi nehézség. És a harmadik volt a versmondás. Szeretném, hogyha az értékelésben segítenétek, jó? Először is csajok, döntsétek el, hogy sasok voltatok, grizzlik vagy tigrisek, mert ezt nem beszéltük meg előtte. No? Tigrisek. Tigrisek. Csajok, közösen dolgoztak-e, többiek mit mondták? Igen. Szerintem egyértelműen. A második feladat az volt, hogy kirakták-e.
3. Simán, elsőnek. A harmadik, elmondták-e a verset? 3. Biztosan. Jó. 8 és 8, a tigrisek voltak a legügyesebbek, tapsoljuk meg a tigrisek. Szép volt, jó. Csinálni kellett a mi versünkhöz, zenéket, képeket fel kellett tenni, meg kellett oldani ilyen feladatokat. Van még nekünk fönt egy oldalunk, amin felteszünk annyi leckét, és nekünk meg kell csinálni ilyen feladatokat. A projektorbalára menjél gyorsan. Itt a föld. Aha, jó. Válasszál magadnak egy olyan feladatot, amit szeretnél, jó? A keddi választékból. Mi ez a feladat, Mesi? A párokat ki kell rakni. Így van. Az első párja már is megvan. Olvasd már föl, légy szíves, Ati, hogy mit talált meg. Első koppan, a víz csobban. Nagyon jó. Oké, Ati lát egyet. Mondjad, Ati. Családom vérges, retkel férges. Oké, csak éppen milyen betűvel kezdjük a munkát? Magyar. Akkor mi az első? Retken férges, a családom mérges. Nagyon jó. Fönt van, Mesi. Rigó volna, de hát a világ nem lenne. Azt gondolom, hogy a önszabályozásra nem lehet 45 percbe tanítani. Tehát, hogyha én azt akarom, hogy a gyerek önállóan megtervezze a munkáját, ahhoz minimum egy hét kell, ahhoz pedig projekt kell. Van egy ilyen rajzprogram, mi verseinkhöz rajzokat készítettünk. Sokkal könnyebb volt rajzolni rajta a rajzprogramon. Kísérlezni. Igen. Nekem én a furuját csináltam meg annak, mert az az enyém volt. Ez a baraborút. Meg a furuját is csináltam, meg a túl messze túl. Rajzoltam egy napot, és csináltam gombákat, csináltam sziklákat, egy embert, aki furujázik, meg sok hát. Egy cica! Cica! Macska! Rengeteg feladatérnek sem fordulj meg. Most itt ezen az órán egy GOG kérdőívet töltöttek ki a gyerekek, még az elmúlt egy hétben körülbelül, tehát ez több napjuk volt rá. Ennek a kérdőívnek az értékelését végeztük el fotopitch értékeléssel. Legtöbben tényleg ezt jelöltétek be, hogy 1 és 10 verset ismertek fel. Ezért én megkértem a Szanit, hogy az óra elején, amikor a 40 részletet felolvastam, hogy számolja, hogy hányan jelentkeztek, és hány az, amit mindenki felismer. 19 olyan vers volt, ahol jelentkeztek egy csomóan, tehát amit felismertetek. Oké? Nagyon szépen köszönöm mindenkinek a munkáját, köszönöm szépen a részvételt.